Az igen. Mi van benne? Már nézzem. A kicsi, hogy bontotta, láttátok? A Zombi. igen. Croissant, Az az enyém. popcorn, Elbelé. dörmi maci, kinder meglesi, ropi, üdítő, Vissza van elő. rekai, banános. Ez az. Hát ilyen Halloween is, banános, csoki, TikTok, Annyi cuccot kapott tálám. Nézd. földi mogyoró, cukorka, sok cukor, kinder, Oero, holnap a suliba. Yeah. Ezt kint is hagyjuk, teszem a sulis cuccba. Mellé még van kinder tojás. Ilyen cukorkák. Ebből kérsz most valamit? Majd igen. Megnyitjuk a tiédet is, Ábel? Most nem. Jó, akkor az üvég nem bontjuk fel.